TENA hajmosó sapka a legjobb megoldás olyan esetekben, amikor a hagyományos hajmosás nehézségekkel jár. Ápoltunk állapotának és kívánságának megfelelően a TENA hajmosó sapka szobahőmérsékleten is használható, de mikrohullámú sütőben is melegíthető, ha úgy kellemesebb. Fontos, hogy a sapkát a csomagoláson feltüntetett útmutató szerint melegítsük. Szükség esetén tegyünk egy törölközőt ápoltunk nyaka alá, a párnára. Melegítés után bontsuk ki a csomagot. A sapka egy öblítés nem igénylő hajmosó készítménnyel van átítatva, amely egyszerű és kényelmes alternatívája a vízzel, samponnal, kondicionálóval történő hajmosásnak. Használat előtt mindenképpen ellenőrizzük a sapka hőmérsékletét, különösen a gumírozott széleknél. Ha hosszú haja van az ápoltunknak, simítsuk fel a haját. Ezután helyezzük ápoltunk fejére a hajmosó sapkát. A füleket hagyjuk szabadon. Ápoltunkat helyezzük kényelmes testhelyzetbe, mondjuk el neki, mi lesz a hajmosás menete. Alkalmazzunk gondos és gyengéd masszást a fejen a hajmosó sapkán keresztül 3-4 percig, majd vegyük le a sapkát. A hajmosó sapka egy hajmosásra alkalmas. Használat után dobjuk ki a hajmosó sapkát. Töröljük meg a hajat egy törölközővel, majd fésüljük meg, és a szokásos módon formázzuk és szárítsuk meg hajszárító segítségével, ha szükséges.